A Ninjago világa tele van megválaszolatlan és előre furcsa, logikátlannak tűnő dolgokkal. És bár nem tagadom, tényleg vannak benne elég furcsa dolgok, de mint mindig, most is igyekszem összefüggéseket keresni olyan dolgokban, amelyeknek első ránézésre semmi közük sincs egymáshoz. A mai videóban beszélni fogok a Grandalról, a Delta V üstökösről, a Fáklya-hegységről, Vojiráról és az első Spinchitsu mesterről, és megnézzük, hogy ezeknek a lényeknek és helyszíneknek valójában mi közük is lehet egymáshoz a máig még mindig nem teljesen ismert háttértörténetben. Vágjunk is bele! Ezúttal nem a már jól megszokott és megismert időszakról fogunk elmélkedni, hanem visszamegyünk az időben több millió évet, hogy kiderítsük, hogy kerültek a Ninjago történeti múzeumba dinoszaurusz csontvázak. Ugyanis a második évadban, mikor a zabáló mérge felébreszti az ősi kőharcost, dínócsontokat is láthatunk a csarnokokban kiállítva. Pontosabban egy Stegosaurus csontvázat vehetünk észre, amely első ránézésre teljesen felborítja az általunk ismert idővonalat, ugyanis semmilyen információnk nincs arról, hogy mielőtt Ninjago kontinensét az első Spinchitsu mester megalkotta volna, hogy nézhetett ki ez a világ. Ez azt jelentené, hogy a kontinens megalkotása és a ninják születése között több millió év telik el. Ami szerintem nincs így. Szerintem nem Ninjago volt az első egybefüggő szárazföld ebben a világban. Véleményem szerint létezett az óceán közepén egy nagy egybefüggő kontinens még a mester és Vojira előtt, amelyen virágzott az élet. Bár nem sok információnk van arról, hogy miféle őslények élhettek itt korábban, mint mondtam, csak a Stegosaurust és a Grandalt ismerjük, mint dinoszauruszt. De ez nem azt jelenti, hogy rajtuk kívül ne lettek volna itt még más dinoszauruszok is. A Grandal tudományos neve Dromaeosaurid Theropoda grandalicus. Bár maga az állat kitalált, a rendszer, amiben besorolták, az nagyon is valóságos. A név két fontos dologra utal. Az első a teropodák csoportja. Ez egy olyan hatalmas rendszertani egység, ami a történelemnek a legveszélyesebb ragadozóit foglalta magába. Ide tartozott a mindenki által ismert T-rex és Spinosaurus is, de a ma élő madarak is ebből az ősi ágból fejlődtek ki. A Dromaeosaurid megnevezés pedig ezen a hatalmas ágon belül egy szűkebb családot jelöl. Ide tartoznak a hírhedt raptorok, például a velociraptorok is. Ez a besorolás árulja el nekünk a Grandal valódi természetét. Nem csak egy lassú hüllő, hanem egy intelligens és rendkívül gyors ragadozó, amely rendelkezett a raptorok minden ravasságával. Ezt azért mondtam el, mert ha a rendszertani kategóriák léteznek a Ninjago világában, akkor nyilvánvalóan azoknak nem csak egy képviselőjük létezett. És a paletta valószínűleg nagyon is színes volt ebben az időszakban. Lehettek itt már korábban említett valós állatok, és a Grandalhoz hasonló kitalált dinoszauruszok is. De mi történt? Hova tűnt ez az ősi kontinens? Nos, a kérdésre a választ valószínűleg a harmadik évadban kell keresnünk. Pontosabban annak végén. Mivel a Sötét Úr nem tudta kiszívni Lloydból az összes aranyerőt, más módszert kellett keresnie arra, hogy aranymesterré válhasson. És ezért a föld körüli pályán keringő Delta V üstökösre küldte a nindroidokat az aranyfegyverek maradványaiért, amelyek tartalmazták a Sötét Úrnak kellő energiát. Erről az égi testről azt kell tudni, hogy hatalmas, olyannyira, hogy saját emberi léptékkel is érzékelhető gravitációs tere van. Nia elmondja a ninjáknak, hogy tudósok pár éve vizsgáltak egy meteoritot, amely Ninjagóra zuhant. Ám azt nem mondják, hogy mikor, és azt sem, hogy pontosan hova esett ez a szikla. Bizonyára sejtitek már, hogy mire akarok kiukadni. A Delta V üstökösből valamikor évmilliókkal korábban leszakadhatott egy elég tetemes szikla, amely egyenesen az őskontinens találta el. Bár technikailag ez még nem számított Ninjagónak, de könnyen lehet, hogy többször is hullottak innen kövek a földre. Csak a teóriában szereplő meteorit korábban szakadt le, és sokkal hatalmasabb volt. Ám egy meteorit még nem küld víz alá egy egész kontinenst, ahhoz valami durvább kellett. Az elméletem szerint a meteorit eső egyik nagyobb darabja pont egy olyan pontot talált el a kontinensen, amely kifejezetten instabil volt. Egy olyan vulkanikus képződmény sikerült telibe trafálnia, amely olyan forró volt, hogy a meteorit és a vulkán együttes ereje berobbantotta és megrepesztette a földkérget, melynek következtében az egész földrész besüllyedt az óceánba, és csak néhány hely maradt meg a régi világból. Ilyen volt a Viharzóna szigete, az Aranycsúcsok és a Sötét-sziget legmagasabb hegye, amelyre a mester később a fénytemplomát is építette.
Azonban egy ilyen kataklizma a világban élő állatok tetemes részét kiirtotta. Az ekkor élő fajoknak kb. A 95-98%-a elpusztulhatott. A többségük az első pár percben robbanásban vagy az égésben. A többi pedig valószínűleg megfulladt. De akkor a Grandál az hogy maradt életben? Hiszen a 8. évadban, mikor Lloyd és Harumi a gonosz szemben keresik az Oni templomot, véletlenül belefutnak egy akkorra már régen kihaltnak hitt Grandálba. És ne feledjük még az 5. évad visszaemlékezéseiben, ami kb. 40 vagy 45 évvel játszódik a sorozat eseményei előtt, és láthatunk egy példányt, akit az ifjú Morrow bőszített fel. De hogy maradt életben a faj egy ekkora katasztrófa után? Nos, a valóságban is voltak állatok, amelyek túlélték a triász végi vulkánkitöréseket és a krétakor végén becsapódott aszteroidát. Bár azok főleg kisebb állatok voltak, de a Grandának is megvoltak az eszközei a túlélésre. Azok a példányok, amelyek jókor voltak jó helyen, nem süllyedtek el és nem égtek meg, képesek lehettek túlélni a magasan fekvő területeken. Miután ezek a katasztrófák megtörténtek, megkezdődött az apokalipszis utáni korszak, ami talán rosszabb volt, mint maga a katasztrófa. A vulkáni hamu beterített mindent, és elzárta a napot. Nem teremtek növények, így a növényevők, mint például a Stegosaurus, a becsapódás utáni pár hétben éhen haltak. A grandálok pedig kénytelenek voltak áttérni dögevő életmódra a katasztrófa utáni néhány hétben, aztán pedig ettek, amit tudtak. Kisebb állatokat vagy valamiféle halakat, amelyek túlélték a katasztrófát. Valószínűleg ekkor váltak olyanná, amilyennek a sorozatban is ismerhetjük őket. Nagy fej, széles állkapocs, ugyanis nem volt lehetőségük válogatni, mindent meg kellett enniük, amit találtak. Nagy orjukaik, amelyekkel, mint Garmadon is mondta, a legügyesebb ninját is felkutatták. Persze csak később, ekkoriban még másra vadászhattak, és a folyamatos sötétség miatt állt át a faj erre az éjszakai életmódra. Tekintettel arra, hogy a napot a vulkáni hamu még elzárta jó hosszú ideig. Így ezeken a szigeteken valahogy túléltek a mester érkezéséig. Azonban nem a mester volt az első, aki ebbe a világba jött. Egy korábbi videómban már felvázoltam egy teóriát Vojiráról, így ha ezt a videót még nem láttátok, akkor berakom a leírásba, nézzétek meg azt is, mert kapcsolódik ehhez a témához. Ezt az elméletet most kicsit kibővítettem, ugyanis a teóriám szerint a sárkánykígyónak így létrejött a tökéletes otthon, ugyanis a becsapódás hihetetlen mennyiségű vizet párologtatott el, amely értelemszerűen nem tűnt el, hanem hatalmas, szuperhurrikánokat hozott létre a világban. Ezeket Vojira megérezhette, és ezek hatására jöhetett a ma Ninjago-ként ismert világba, amely egy viharos, óceánokkal borított világ volt ekkoriban. Tökéletes otthon az óriás szörnyetek számára, és a többi már történelem. Telt múlt az idő, és a környezet lassan stabilizálódott. Kialakultak az első értelmes fajok a világban, mint a merlopiánok és a szigetlakók, és megérkezett az első Spinjitzu mester. Niád legyőzte Vojirát, és ezek után a mester az aranycsúcsokhoz ment, hogy elkezdje elkészíteni az aranyfegyvereket. És mint tudjuk, a Földön nem képződik természetes körülmények között arany. Minden fém, amelyet kibányászunk, valójában a világűrből származik. Az aranycsúcsokba valószínűleg egy olyan meteorit csapódott be, amely rengeteg nemes fémet tartalmazott. És ezért kapta ez a hely ezt a nevet. Miután megvolt az alapanyag, a mester felhúzta a fény templomát és megkovácsolta az aranyfegyvereket, és megkezdte Ninjago megalkotását, amelyben a rengés kaszája és a tűzkardja valószínűleg kulcs szerepet játszhatott. Ugyanis a mester felébreszthette azt a vulkánt, ahova a meteorit is becsapódott, és annak segítségével emelte ki a vízből a teljes kontinenst, amely részben ősi, részben pedig új darabokból épült fel. A vulkánból pedig Ninjago legforróbb pontja lett. Véleményem szerint ebből alakult ki a Fáklya-hegység, amelybe a ninják akarták belehajítani a 4 ezüst méregfogpengét. A túrabusz vezetője szerint az aktív vulkán belsejében kb. 3 trilliárd fok van, ami nem túl reális, tekintettel arra, hogy a napunk sincs még közel sem ilyen forró. Maradjunk annyiban, hogy a vulkán Ninjago legmelegebb pontja. De olyannyira, hogy az őt körülvevő homoktenger szerintem pont a vulkán miatt ennyire kihalt. Nos, így a videó végére azért még szeretném leszögezni, hogy bár benne van a videó címében a teória szó, az ilyen és ehhez hasonló videóim már jobban hasonlítanak egy fanfictionhöz, mint egy egyszerű elmélethez. Tekintsetek ezekre úgy, mint lehetséges kiegészítésekre, amelyek valószínűleg sohasem kerülnek sem megerősítésre, sem pedig megcáfolásra. Ezek csak szerintem logikusan összerakott lehetséges előzménytörténetek, amelyeknek a megalkotásában ki tudom élni a kreativitásomat, hogy olyan dolgokat kötök össze, amelyeknek látszólag semmi közük
közük sincs egymáshoz, és megpróbálom az egészet logikusan tálalni. Mi sem bizonyítja ezt jobban, mint hogy eredetileg csak egy Grandarról szóló videót akartam készíteni, de aztán látjátok, hogy mi lett belőle. De minden esetre, ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, és ha szeretnétek még ilyeneket látni, akkor iratkozzatok fel. Beszélgessünk lent a kommentekben az ilyen és ehhez hasonló teóriákról. Sziasztok!